Üdvözlök mindenkit, itt vagyunk a Hereditas Galériánál, és a Művészetkertje, a Kert művészete kiállításra jöttünk el, ahol nagyon sok érdekes információt gyűjtöttünk be, nézzünk is be a törpékhez. Honnan jött ez az ötlet, miért pont a törpék? Hagyományos kerti törpékkel szemben születtek meg ezek a darabok, akik kicsit mások, mint eddig megszokottak. Az egyetemünknek milyen törpét tudnál készíteni vagy ajánlani? Gondolkodtam vallásos törpéken is, még eddig nem készültek el. Igazából kicsit a való életből vett jeleneteket ábrázoltam ezekkel a törpékkel. Talán ebben különbözik a hagyományosaktól, mert hát egyfajta gics elleni hadjáratot képviselek ezzel, hogy nem csak a szépet és a jót próbálom megmutatni, hanem ennek az ellenkezőjét. De hogy a kérdéssel megpróbálják visszatérni, ezért el tudok képzelni mondjuk egyházi képviselőket megmintázni. Például gondoltam egy püspök törpére is akár, de persze ezzel valószínűleg az egyház ellenérzését váltanám ki, úgyhogy nem biztos, hogy ilyenekbe belefogok. Mióta foglalkoztok rajzolással, festészettel? Előbb rajzoltam, mint beszéltem, tehát most, ha úgy nézem, akkor több mint 30 év. Ugyanez. Mondjuk én arra nem emlékszem, hogy melyik volt előbb, de egy gyerekkorom óta, igen. Milyen módszerrel dolgozol? Kiállításon ceruzarajz van, színes és grafit, illetve folyékony akvarellel készített rajz, de egyébként mindenféle technikát, az olajfestéket leszámítva mindennel, és bármire. Tehát nagyon-nagyon tág a paletta. Én is így sokfélét csinálok. Ami itt van, az szintén grafit, ceruza, meg akril. Azt hiszem, hogy más nincsen. De szeretem a pasztát is, igen, szóval itt tényleg én is sok mindent kipróbáltam, olajjal én sem festek. Hogyan döntitek el, hogy milyen témát fogtok választani? Hogyha valamilyen alkalomra készít az ember képet, akkor az egy picit behatárolja, tehát itt is, hogy növény és állat lehet a képem, ez úgy segít abban, hogy azért valamilyen mederbe beszorítsa az alkotó folyamatot, de egyébként nagyon-nagyon szabadon asszociálok, tehát így innentől kezdve bármi megtörténhet, sőt ezt szeretem így az alkotás közben is, hogy bármit bármivel összekombinálhatok. Melyik törpe tetszett neked a legjobban? Your passions fall to the deep. Come on, get up off your seat. Let the sound surround you. Break the boundaries down, down. Don't you wanna live like you've already lived? Don't you wanna use what you've been given? I don't wanna live like I've already lived, but I do wanna get busy living. You wanna live like you've
ezzel a kiállítással a cél, mit szeretne üzenni? Ami érdekessége a kertművészetnek, ugye, hogy van 3 dimenziója, és van egy negyedik, az idő. Mert egy kert, az folyamatosan változik, szinte napról napra, hónapról hónapra, és egy nagyon izgalmas dolog. Egy lenne a lényeg ennek, hogy ezek a növények gyakorlatilag az ember pszichéjét tudják vidámítani, vagy tönkretenni. Ha az ember látja, hogy ez a városi környezet nem alkalmas a növénynek, az ember hajlamos arra, hogy ez nekünk sem alkalmas, hogy éljünk. Tehát egy rossz hangulatot teremt, míg ellenben, hogyha az üde kedves, az embernek a napját is jobbá teheti.